Az emberi kolóniák létrehozásának álma a Marson a tudományos fantasztikumból kézzelfogható céllá vált, amit olyan ambiciózus szervezetek tervei hajtanak, mint a SpaceX és a NASA. Önfenntartó városok létrehozása a vörös bolygón vagy akár a Holdon hatalmas kihívásokkal jár, beleértve a sugárzást, szélsőséges hőmérsékleteket, korlátozott erőforrásokat és a pszichológiai elszigeteltséget. A SpaceX marsi metropoliszra vonatkozó víziójának és a NASA Artemis programjának holdi előőrsökről szóló terveinek elemzésével képet kaphatunk arról, milyen lehet az élet ezekben az extraterrestriális kolóniákban, a lakóhelyek tervezésétől a társadalmi struktúrákig, és levonhatjuk a tanulságokat az emberiség több bolygón való jövőjére nézve. Képzeld el, hogy egy vörös horizonton ébredsz, ahol a nap halványan süt, és a lakásod egy futurisztikus kupola alatt van, amit robotok építettek. Ez nem sci-fi, ez a Mars, és az emberiség már tervezi, hogyan költözhet ide. De milyen lenne az élet egy ilyen világban? Tarts velem, és fedezzük fel együtt a marsi kolóniák izgalmas jövőjét. A marsi kolóniák víziója. A SpaceX, Elon Musk vezetésével egy virágzó marsi várost képzel el, amely egy évszázadon belül 1 millió embernek ad otthont. A terv sarokköve a Starship, egy teljesen újra felhasználható űrhajó, amelyet arra terveztek, hogy akár 100 utast és hatalmas rakományt szállítson a Marsra. Musk stratégiája a megfizethetőségre épül, a kilövési költségek csökkentésével lehetővé téve a gyakori utakat. A Starship rozsdamentes acél szerkezete és metánoxigén hajtóművei lehetővé teszik, hogy a Marson újra töltsék üzemanyaggal az in situ erőforrás felhasználás révén, amelynek során a légkör széndioxidját és a felszín alatti vízjeget alakítják át üzemanyaggal. Ez az önellátás kulcsfontosságú, mivel a Mars átlagosan 225 millió kilométerre van a Földtől, így az ellátó küldetések csak 26 havonta, az optimális indítási ablakokban lehetségesek. Gondolj bele, milyen nehéz lenne randizni a két bolygó között. A NASA eközben fokozatos lépésekre koncentrál. Artemis programja egy holdbázis létrehozását célozza a 2020-as évek végére, amely a Marsra való felkészülés tesztterülete lesz. A Lunar Gateway, egy kis űrállomás, amely a Hold körül kering, átmeneti pontként szolgál, míg a felszíni élőhelyek olyan technológiákat tesztelnek, mint a 3D nyomtatású menedékek és létfenntartó rendszerek. A NASA Mars térképe, beleértve a Mars Sample Return küldetést, a robotikus feltárást részesíti előnyben, hogy tanulmányozza a bolygó geológiáját és lakhatóságát, mielőtt a 2030-as vagy 2040-es években emberes küldetések indulnának. Mindkét szervezet egyetért abban, hogy a kolóniáknak helyi erőforrásokat és robusztus infrastruktúrát kell használniuk a túléléshez. Élőhelytervezés. A Mars környezete ellenséges. A felszíni hőmérséklet -140 Celsius fok és 20 Celsius fok között ingadozik. A légköri nyomás a földi kevesebb, mint 1%-a, és ezen kívül a kozmikus és nap által való sugárzás állandó egészségügyi kockázatot jelent. Az élőhelyeknek légmentesen zártnak, szigeteltnek és árnyékoltnak kell lenniük. A SpaceX nyomás alatt álló kupolákat javasol, amelyeket fejlett anyagokból, például szénszálból vagy marsi regolitos betonból készítenek, autonóm robotokkal építve. Ezek a kupolák egész közösségeket fogadhatnak be, összekapcsolt modulokkal lakhatás, mezőgazdaság és kutatás céljára. A NASA koncepciói között szerepelnek lávacsőmenedékek. Ezek ilyen ősi vulkáni tevékenység által kialakított természetes föld alatti barlangok, amelyek alapból sugárzásvédelmet nyújtanak. A sugárzás elsődleges aggodalomra ad okot, ugyanis a Marsnak nincs mágneses mezeje, így a telepesek ki vannak téve a DNS-károsító kozmikus sugaraknak. Az árnyékolási megoldások közé tartozik a regolit, a marsi talaj felhalmozása az élőhelyek fölé, vagy vízzel töltött panelek használata, mivel a víz hatékonyan nyeli el a sugárzást.
A SpaceX Starshipje ideiglenes menedékként szolgálhat a korai küldetések során, míg a NASA mélyűri élőhely tervei több rétegű falakat tartalmaznak hidrogénben gazdag műanyagokkal. Mindkét ügynökség a modularitást hangsúlyozza, lehetővé téve az élőhelyek bővítését a népesség növekedésével. A létfenntartó rendszerek szintén kulcsfontosságúak. A zárt hurkú rendszerek újrahasznosítják a levegőt, a vizet és a hulladékot. A NASA környezetvédelmi ellenőrzési és létfenntartó rendszere, amelyet a nemzetközi űrállomáson teszteltek, kiszűri a széndioxidot és elektrolízissel oxigént termel. A Marson az ISRU vizet nyer ki jéglerakódásokból, ami létfontosságú az iváshoz, mezőgazdasághoz és üzemanyaghoz. A SpaceX napelemeket és kis nukleáris reaktorokat tervez telepíteni az energiaellátáshoz, mivel a Mars vékony légköre gyengíti a napenergia hatékonyságát. Ezeknek a rendszereknek tökéletesnek kell lenniük, hogy megakadályozzák a katasztrofális meghibásodásokat egy olyan környezetben, ahol az utánpótlás évekre van. Mi történne például, ha egy porvihar elpusztítaná a kolónia napelemeit? Vajon túl lehetne élni? Értéktartás, étel, víz és egészség. Az élelmiszertermelés a Marson innovatív mezőgazdaságot igényel. A hidrokultúra és az aeroponika, amelyek talaj nélkül termesztenek növényeket, ideálisak a helyszűke miatt. A NASA vegetáriánus kísérletei az űrállomáson salátát, retket és kellkáposztát termesztettek mikrogravitációban, LED-fényekkel, amelyek a napfényt utánozzák. A Marson földi légkörrel nyomás alatt álló üvegházakban lehetne olyan növényeket termeszteni, mint a burgonya, bab és búza. A géntechnológia sugárzás álló, nagy hozamú növényeket hozhat létre. A SpaceX víziója nagyszabású mezőgazdasági kupolákat tartalmaz több ezer ember ellátására, esetleg laboratóriumban termesztett hússal kiegészítve az erőforrásigény csökkentése érdekében. A víz bőséges, de jégben van megkötve. A NASA MOXIE kísérletében a Perseverance rover oxigéntermelést mutatott be a légköri CO2-ből, és egy hasonló technológia például vízgőzt is nyerhet ki. A felszín alatti jeget, amelyet orbiterek térképeztek fel, ki lehet bányászni és megtisztítani. Az újrahasznosítás azonban kiemelkedően fontos lesz. A telepesek akár 98%-át is visszanyerhetik a vizeletből, izzadságból és légzésből származó víznek, ahogy azt a NASA vízvisszanyerő rendszerei tesztelték. Az egészségügyi kihívások sokrétűek. A sugárzás növeli a rák kockázatát, ami fejlett orvosi létesítményeket igényel diagnosztikai eszközökkel és távműtési képességekkel, tekintettel arra, hogy a Földdel való kommunikáció akár 24 perces késleltetés is lehet. Hello? A mikrogravitáció az űrutazás során és a Mars 38%-os földi gravitációja gyengítheti a csontokat és izmokat, ami edzésprogramokat és esetleg mesterséges gravitációs élőhelyeket tesz szükségessé. A pszichológiai egészség szintén létfontosságú. Az elszigeteltség, a bezártság és az egyhangú tájak depressziót vagy akár konfliktust válthatnak ki. Társadalom és irányítás. Egy marsi város társadalmi szervezetet igényel. A SpaceX víziója libertárius modell felé hajlik, ugyanis Musk közvetlen demokráciát javasol, ahol a telepesek blokkláncszerű rendszereken keresztül szavaznak a törvényekről az átláthatóság biztosítása érdekében. A NASA az űrszerződéshez hasonló nemzetközi egyezményekhez kötve az együttműködő kormányzást hangsúlyozza, amely több nemzetet is bevonhat. Mindkettőnek szembe kell néznie az autonómia kérdéseivel. A Mars a Földtől függ majd, vagy független entitás lesz. A jogi kereteknek kezelniük kell a tulajdonjogokat, az erőforrás elosztást és a büntető igazságszolgáltatást egy határvidéki környezetben. A kulturális sokszínűség formálja a kolóniákat. A korai telepesek valószínűleg tudósok, mérnökök és orvosi szakemberek, változatos háttérrel érkeznek. A SpaceX célja, hogy a migrációt nem szakértők számára is elérhetővé tegye, elősegítve egy heterogén társadalmat.
Az oktatási rendszerek valószínűleg virtuálisak lesznek, és a gyerekeket marsi túlélési készségekre tanítják majd. A művészet, a zene és az alacsony gravitációhoz alkalmazkodó sportok egyedi marsi identitást alakíthatnak ki, ellensúlyozva a honvágyat. A gazdasági rendszerek spekulatívak. A SpaceX kezdetben erőforrás alapú gazdaságot képzel el, vízzel, oxigénnel és üzemanyaggal való kereskedelemmel. Hosszú távon a Mars ritka ásványokat vagy szellemi tulajdont, például tudományos felfedezéseket exportálhat. A NASA kutatásra való összpontosítása azt sugallja, hogy a korai kolóniák a tudást helyezik előtérbe a kereskedelemmel szemben. De lássuk, milyen kihívások és jövőbeli kilátásokat látok a kolónia előtt. A technikai akadályok számosak. Hónapokig tartó porviharok eltömíthetik a napelemeket és erodálhatják a berendezéseket. A kommunikációs késések autonóm rendszereket és mesterséges intelligenciát igényelnek a vészhelyzetek kezelésére. Az emberi szaporodás a Marson tanulmányozatlan. A sugárzás és az alacsony gravitáció befolyásolhatja a magzati fejlődést, etikai dilemmákat vetve fel a családalapítással kapcsolatban. Társadalmilag az egyenlőtlenség fenyeget. A SpaceX jegymodellje, még ha megfizethető is, előnyben részesítheti a gazdagabb nemzeteket vagy egyéneket, tükrözve a Föld egyenlőtlenségeit. A vezetőségi viták megoszthatják a kis kolóniákat, ahol az együttműködés a túlélés kulcsa. A nemzetközi egyezményeknek fejlődniük kell a marsi szuverenitás és erőforrásjogok kezelésére. A potenciál lehet átalakító hatású. A marsi kolóniák technológiai ugrásokat hajthatnak végre, mint például a fúziós energia vagy a fejlett mesterséges intelligencia, amelyek a Föld javát is szolgálják. Inspirálhatják a globális egységet, amint az emberiség egy közös határ körül egyesül. Összegezve. A Marson való élet rugalmasságot, találékonyságot és együttműködést igényel. A SpaceX kiterjedt városra vonatkozó víziója ellentétben áll a NASA óvatos holdi előkészületeivel, de mindkettő kulcsfontosságú elvekben találkozik. A helyi erőforrások kihasználása, robusztus élőhelyek építése és az emberi alkalmazkodó képesség elősegítése. Ezek a kolóniák az emberiség végső kísérlete lesznek, tesztelve, hogy képesek vagyunk-e boldogulni a Földön túl. A tanulságok akár technológiai, akár etikai és társadalmi legyen, ezek mind újra definiálják fajunkat. Akár a Földhöz kötve maradunk, akár valóban több bolygón élővé válunk. Elon Musk szavaival élve, a lényeg az, hogy higgyünk a jövőben, és abban, hogy az eljövendő idők felülmúlják a múltat. Éppen ezért válik a Mars ennek a reményteli jövőnek a kísérleti terepévé. Most rajtad a sor. Milyen nevet adnál az első marsi városnak? Írd meg nekünk, és szavazz a kedvencedre a kommentekben. És ha tetszett ez az utazás, iratkozz fel, mert még csak most indulunk a csillagok felé. Nézd meg a többi videómat is. Köszönöm, hogy támogatsz akár csak egy lájkkal is.